Sziasztok! Én vagyok Marzuper, és itt egy kihívás, ezt a barátom találta ki. Fekvőtámaszt kell csinálnom, hát 30-at egymás után. Szerintem kezdjük is. Hat, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Na hú! Ez nagyon fáj. Most még egy 10 kell úgy, hogy tapsolok közben, akkor felugrok. Hú. Ó, fáj a kezem. Na, menjen! Na, ez nem megy. Úgyhogy így ökölben van így a kezem, azt mondom. 10. 1, 2, gyerünk, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na azért sikerült. Ez a videó ez ennyi lett volna. Majd jövök, amikor nem fog majd fájni a kezem. Sziasztok!